adott esetben otthon ülő, és a Facebookon kommentelő, lájkoló, a Facebookon, a közösségi médiában titeket, minket biztató, lelkes forradalmárai. Mert igen, a másik lábunk az otthon van, az otthonainkban, a gyerekeinkre, az unokákra vigyázó szülők, nagyszülők személyében, otthon van azokban a férfiaknak a kezében, akik elmennek a gyárba, 3 műszakba, akik bemennek az iskolába és tanítják a gyerekeiket, és akik a mai magyar kormány helyett biztosítják, hogy ebben a káoszban, amit Orbán Viktor és csapata előállított, az ország még mindig működőképes. Úgyhogy köszönöm a munkavállalóknak, a munkaadóknak, köszönöm a vállalkozóknak, köszönöm a tanároknak, a diákoknak, köszönöm a rendőröknek, a rendőröknek, az orvosoknak, a tűzoltóknak, az ápolóknak, köszönöm mindenkinek, hogy Magyarországon még olyan állam is működtetünk, hogy ebben lassan mindenki és mindannyian elődődik. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy szükség van az utcai politizálásra.